A nemzetgazdasági miniszter szerint 3-5 év alatt lehetne kivezetni a lakáscélú devizahiteleket. Varga Mihály olyan megoldást szeretne, amely 15-20%-kal csökkenti a havi részleteket, és a forint hitelesek sem járnak rosszabbul. A kormány arra kérte a bankokat, hogy november 1-ig módosítsák a szerződéseket a törlesztő részletek csökkentése érdekében, de eddig ez nem történt meg. Zdeborszky György közgazdász a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét! Na kezdjük sorba, a jó hírekkel, rossz hírekkel, majd mondja meg, hogy melyik a jó hír, melyik a rossz hír. 3-5 év alatt lehetne kivezetni a lakáscélú deviza alapú jelzáloghiteleket, ezt mondta Varga. Megoldást szeretne, amely 15-20%-kal csökkenti a havi részleteket, és a forint hitelesek sem járnak rosszabbul. A kormány arra kérte a bankokat, hogy november 1-ig módosítsák a szerződéseket a törlesztő részletek csökkentése érdekében, de eddig ez nem történt meg. Zdeborszky György közgazdász a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét! Na kezdjük sorba, a jó hírekkel, rossz hírekkel, majd mondja meg, hogy melyik a jó hír, melyik a rossz hír. 3-5 év alatt lehetne kivezetni a lakáscélú deviza alapú jelzáloghiteleket, ezt mondta Varga Mihály. Ez olyan szempontból jó hír, hogy akkor nem egy csapásra, és akkor ezáltal nem dől be a hazai bankszektor? Hát a bankokat, hogy november 1-ig módosítsák a szerződéseket a törlesztő részletek csökkentése érdekében, de eddig ez nem történt meg. Zdeborszky György közgazdász a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét! Na kezdjük sorba, a jó hírekkel, rossz hírekkel, majd mondja meg, hogy melyik a jó hír, melyik a rossz hír. 3-5 év alatt lehetne kivezetni a lakáscélú deviza alapú jelzáloghiteleket, ezt mondta Varga Mihály. Ez olyan szempontból jó hír, hogy akkor nem egy csapásra, és akkor ezáltal nem dől be a hazai bankszektor? Hát abból a szempontból valóban jó hír, hogy nem egy csapásra, mert hát az egy borzasztó hír lett volna, hogyha így döntenek. De hát én nem értem még azt sem, hogy lehet 3-5 év alatt kivezetni, szóval azért ezek még mindig... De eddig ez nem történt meg. Zdeborszky György közgazdász a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét! Na kezdjük sorba, a jó hírekkel, rossz hírekkel, majd mondja meg, hogy melyik a jó hír, melyik a rossz hír. 3-5 év alatt lehetne kivezetni a lakáscélú deviza alapú jelzáloghiteleket, ezt mondta Varga Mihály. Ez olyan szempontból jó hír, hogy akkor nem egy csapásra, és akkor ezáltal nem dől be a hazai bankszektor? Hát abból a szempontból valóban jó hír, hogy nem egy csapásra, mert hát az egy borzasztó hír lett volna, hogyha így döntenek. De hát én nem értem még azt sem, hogy lehet 3-5 év alatt kivezetni, szóval azért ezek még mindig a vágyak kategóriába tartozó bejelentések. Hát én azt sem értem, hogy mit lehet november 1-ig egy csapásra csinálni, tehát ami... Jó estét! Na kezdjük sorba, a jó hírekkel, rossz hírekkel, majd mondja meg, hogy melyik a jó hír, melyik a rossz hír. 3-5 év alatt lehetne kivezetni a lakáscélú deviza alapú jelzáloghiteleket, ezt mondta Varga Mihály. Ez olyan szempontból jó hír, hogy akkor nem egy csapásra, és akkor ezáltal nem dől be a hazai bankszektor? Hát abból a szempontból valóban jó hír, hogy nem egy csapásra, mert hát az egy borzasztó hír lett volna, hogyha így döntenek. De hát én nem értem még azt sem, hogy lehet 3-5 év alatt kivezetni, szóval azért ezek még mindig a vágyak kategóriába tartozó bejelentések. Hát én azt sem értem, hogy mit lehet november 1-ig egy csapásra csinálni, tehát ami lakáscélú deviza alapú jelzáloghiteleket, ezt mondta Varga Mihály. Ez olyan szempontból jó hír, hogy akkor nem egy csapásra, és akkor ezáltal nem dől be a hazai bankszektor? Hát abból a szempontból valóban jó hír, hogy nem egy csapásra, mert hát az egy borzasztó hír lett volna, hogyha így döntenek. De hát én nem értem még azt sem, hogy lehet 3-5 év alatt kivezetni, szóval azért ezek még mindig a vágyak kategóriába tartozó bejelentések. Hát én azt sem értem, hogy mit lehet november 1-ig egy csapásra csinálni, tehát ami elvárás volt a bankoktól, ami kapcsán azt mondtam a Varga Mihály köztévében, hogy hát az eddigi információk szerint ez nem jött össze a bankoknak, úgyhogy ezért most már sajnos muszáj a kormánynak cselekednie, és ő úgy gondolja, hogy 3-5 évre, és akkor ezáltal nem dől be a hazai bankszektor? Hát abból a szempontból valóban jó hír, hogy nem egy csapásra, mert hát az egy borzasztó hír lett volna, hogyha így döntenek. De hát én nem értem még azt sem, hogy lehet 3-5 év alatt kivezetni, szóval azért ezek még mindig a vágyak kategóriába tartozó bejelentések. Hát én azt sem értem, hogy mit lehet november 1-ig egy csapásra csinálni, tehát ami elvárás volt a bankoktól, ami kapcsán azt mondtam a Varga Mihály köztévében, hogy hát az eddigi információk szerint ez nem jött össze a bankoknak, úgyhogy ezért most már sajnos muszáj a kormánynak cselekednie,
és ő úgy gondolja, hogy 3-5 év, akkor ez hogy van köszönő viszonyban a november 1-ével, meg mondjuk a november 2-ával? Azok, akik mondjuk abban reménykedtek, hogy... Borzasztó hír lett volna, hogyha így döntenek. De hát én nem értem még azt sem, hogy lehet 3-5 év alatt kivezetni, szóval azért ezek még mindig a vágyak kategóriába tartozó bejelentések. Hát én azt sem értem, hogy mit lehet november 1-i egy csapásra csinálni, tehát ami elvárás volt a bankoktól, ami kapcsán azt mondtam a Varga Mihály köztévében, hogy hát az eddigi információk szerint ez nem jött össze a bankoknak, úgyhogy ezért most már sajnos muszáj a kormánynak cselekednie, és ő úgy gondolja, hogy 3-5 év. Akkor ez hogy van köszönő viszonyban a november 1-ével, meg mondjuk a november 2-ával? De hát én nem értem még azt sem, hogy lehet 3-5 év alatt kivezetni, szóval azért ezek még mindig a vágyak kategóriába tartozó bejelentések. Hát én azt sem értem, hogy mit lehet november 1-i egy csapásra csinálni, tehát ami elvárás volt a bankoktól, ami kapcsán azt mondtam a Varga Mihály köztévében, hogy hát az eddigi információk szerint ez nem jött össze a bankoknak, úgyhogy ezért most már sajnos muszáj a kormánynak cselekednie, és ő úgy gondolja, hogy 3-5 év. Akkor ez hogy van köszönő viszonyban a november 1-ével, meg mondjuk a november 2-ával? Azok, akik mondjuk abban reménykedtek, hogy Orbán Viktor azt mondta, hogy november 1, akkor az november 1 lesz, és november 2-án egy más napra ébredünk egy olyanra, ahol már nincs deviza alapú jelzáloghitel. Ez mutatja, hogy a kormány szándékai időnként köszönhetések. Hát én azt sem értem, hogy mit lehet november 1-i egy csapásra csinálni, tehát ami elvárás volt a bankoktól, ami kapcsán azt mondtam a Varga Mihály köztévében, hogy hát az eddigi információk szerint ez nem jött össze a bankoknak, úgyhogy ezért most már sajnos muszáj a kormánynak cselekednie, és ő úgy gondolja, hogy 3-5 év. Akkor ez hogy van köszönő viszonyban a november 1-ével, meg mondjuk a november 2-ával? Azok, akik mondjuk abban reménykedtek, hogy Orbán Viktor azt mondta, hogy november 1, akkor az november 1 lesz, és november 2-án egy más napra ébredünk egy olyanra, ahol már nincs deviza alapú jelzáloghitel. Ez mutatja, hogy a kormány szándékai időnként köszönő viszonyban sincsenek a valósággal. Szóval amikor bejelentették, hogy november 1-től a bankok vezessék ki a devizahiteleket, hát a bankok megmondták, hogy... A bankoktól, ami kapcsán azt mondtam a Varga Mihály köztévében, hogy hát az eddigi információk szerint ez nem jött össze a bankoknak, úgyhogy ezért most már sajnos muszáj a kormánynak cselekednie, és ő úgy gondolja, hogy 3-5 év. Akkor ez hogy van köszönő viszonyban a november 1-ével, meg mondjuk a november 2-ával? Azok, akik mondjuk abban reménykedtek, hogy Orbán Viktor azt mondta, hogy november 1, akkor az november 1 lesz, és november 2-án egy más napra ébredünk egy olyanra, ahol már nincs deviza alapú jelzáloghitel. Ez mutatja, hogy a kormány szándékai időnként köszönő viszonyban sincsenek a valósággal. Szóval amikor bejelentették, hogy november 1-től a bankok vezessék ki a devizahiteleket, hát a bankok megmondták, hogy egyedül nem tudják kivezetni. Tehát ehhez kell a kormány együttműködése is, mint hogy ez nem jött össze a bankoknak, úgyhogy ezért most már sajnos muszáj a kormánynak cselekednie, és ő úgy gondolja, hogy 3-5 év. Akkor ez hogy van köszönő viszonyban a november 1-ével, meg mondjuk a november 2-ával? Azok, akik mondjuk abban reménykedtek, hogy Orbán Viktor azt mondta, hogy november 1, akkor az november 1 lesz, és november 2-án egy más napra ébredünk egy olyanra, ahol már nincs deviza alapú jelzáloghitel. Ez mutatja, hogy a kormány szándékai időnként köszönő viszonyban sincsenek a valósággal. Szóval amikor bejelentették, hogy november 1-től a bankok vezessék ki a devizahiteleket, hát a bankok megmondták, hogy egyedül nem tudják kivezetni. Tehát ehhez kell a kormány együttműködése is, mint hogy ez egyelőre nem jelentkezett. Tehát most lehet, hogy a kormány majd aztán bevezet valamit, és nem fog működni. Hát nem tud működni. Akkor ez hogy van köszönő viszonyban a november 1-ével, meg mondjuk a november 2-ával? Azok, akik mondjuk abban reménykedtek, hogy Orbán Viktor azt mondta, hogy november 1, akkor az november 1 lesz, és november 2-án egy más napra ébredünk egy olyanra, ahol már nincs deviza alapú jelzáloghitel. Ez mutatja, hogy a kormány szándékai időnként köszönő viszonyban sincsenek a valósággal. Szóval amikor bejelentették, hogy november 1-től a bankok vezessék ki a devizahiteleket, hát a bankok megmondták, hogy egyedül nem tudják kivezetni. Tehát ehhez kell a kormány együttműködése is, mint hogy ez egyelőre nem jelentkezett. Tehát most lehet, hogy a kormány majd aztán bevezet valamit, és nem fog működni. Hát nem tud működni. Mert miért nem tud működni? Hát nem lehet mindent deklarációkkal és rendeletekkel és törvényekkel elintézni. Vannak a piacgazdaság... Azt mondta, hogy november 1, akkor az november 1 lesz, és november 2-án egy más napra ébredünk egy olyanra, ahol már nincs deviza alapú jelzáloghitel. Ez mutatja, hogy a kormány szándékai időnként köszönő viszonyban sincsenek a valósággal.
Szóval amikor bejelentették, hogy november 1-től a bankok vezessék ki a devizahiteleket, hát a bankok megmondták, hogy egyedül nem tudják kivezetni. Tehát ehhez kell a kormány együttműködése is, mint hogy ez egyelőre nem jelentkezett. Tehát most lehet, hogy a kormány majd aztán bevezet valamit, és nem fog működni. Hát nem tud működni. Mert miért nem tud működni? Hát nem lehet mindent deklarációkkal és rendeletekkel és törvényekkel elintézni. Vannak Nincs deviza alapú jelzáloghitel. Ez mutatja, hogy a kormány szándékai időnként köszönő viszonyban sincsenek a valósággal. Szóval amikor bejelentették, hogy november 1-től a bankok vezessék ki a devizahiteleket, hát a bankok megmondták, hogy egyedül nem tudják kivezetni. Tehát ehhez kell a kormány együttműködése is, mint hogy ez egyelőre nem jelentkezett. Tehát most lehet, hogy a kormány majd aztán bevezet valamit, és nem fog működni. Hát nem tud működni. Mert miért nem tud működni? Hát nem lehet mindent deklarációkkal és rendeletekkel és törvényekkel elintézni. Vannak a piacgazdaságnak vannak szabályai, a piacgazdaságnak vannak valós folyamatai, hogyha egy kormányzat bejelentették, hogy november 1-től a bankok vezessék ki a devizahiteleket, hát a bankok megmondták, hogy egyedül nem tudják kivezetni. Tehát ehhez kell a kormány együttműködése is, mint hogy ez egyelőre nem jelentkezett. Tehát most lehet, hogy a kormány majd aztán bevezet valamit, és nem fog működni. Hát nem tud működni. Mert miért nem tud működni? Hát nem lehet mindent deklarációkkal és rendeletekkel és törvényekkel elintézni. Vannak a piacgazdaságnak vannak szabályai, a piacgazdaságnak vannak valós folyamatai, hogyha egy kormányzat tartósan eltér a piacgazdasági folyamatoktól, akkor az előbb-utóbb olyan válsághoz vezet, amit igen nehéz megoldani. Ez kell a kormány együttműködése is, mint hogy ez egyelőre nem jelentkezett. Tehát most lehet, hogy a kormány majd aztán bevezet valamit, és nem fog működni. Hát nem tud működni. Mert miért nem tud működni? Hát nem lehet mindent deklarációkkal és rendeletekkel és törvényekkel elintézni. Vannak a piacgazdaságnak vannak szabályai, a piacgazdaságnak vannak valós folyamatai, hogyha egy kormányzat tartósan eltér a piacgazdasági folyamatoktól, akkor az előbb-utóbb olyan válsághoz vezet, amit igen nehéz megoldani. Dehogy nem vezet válsághoz, azt úgy hívjuk, hogy unortodoxia. Igen, de én arra szeretnék utalni, amikor például 1970 bevezet valamit, és nem fog működni. Hát nem tud működni. Mert miért nem tud működni? Hát nem lehet mindent deklarációkkal és rendeletekkel és törvényekkel elintézni. Vannak a piacgazdaságnak vannak szabályai, a piacgazdaságnak vannak valós folyamatai, hogyha egy kormányzat tartósan eltér a piacgazdasági folyamatoktól, akkor az előbb-utóbb olyan válsághoz vezet, amit igen nehéz megoldani. Dehogy nem vezet válsághoz, azt úgy hívjuk, hogy unortodoxia. Igen, de én arra szeretnék utalni, amikor például 1973-ban volt az első olajválság, akkor meghirdette a magyar kormány, hogy Magyarországon nem gyűrűzik be. Begyűrűzött. A gazdasági törvényeket nem lehet megsérteni és nem lehet félretenni. Akár unortodoxia, akár ortodoxia. Jól van, értem én. És rendeletekkel és törvényekkel elintézni. Vannak a piacgazdaságnak vannak szabályai, a piacgazdaságnak vannak valós folyamatai, hogyha egy kormányzat tartósan eltér a piacgazdasági folyamatoktól, akkor az előbb-utóbb olyan válsághoz vezet, amit igen nehéz megoldani. Dehogy nem vezet válsághoz, azt úgy hívjuk, hogy unortodoxia. Igen, de én arra szeretnék utalni, amikor például 1973-ban volt az első olajválság, akkor meghirdette a magyar kormány, hogy Magyarországon nem gyűrűzik be. Begyűrűzött. A gazdasági törvényeket nem lehet megsérteni és nem lehet félretenni. Akár unortodoxia, akár ortodoxia. Jól van, értem én, csak úgy idéztem. Az a baj, hogy csak maga érti, és mások nem értik. Dehogy nem. Idéztem a politikából különböző mondatokat és mondatokat. Valós folyamatai, hogyha egy kormányzat tartósan eltér a piacgazdasági folyamatoktól, akkor az előbb-utóbb olyan válsághoz vezet, amit igen nehéz megoldani. Dehogy nem vezet válsághoz, azt úgy hívjuk, hogy unortodoxia. Igen, de én arra szeretnék utalni, amikor például 1973-ban volt az első olajválság, akkor meghirdette a magyar kormány, hogy Magyarországon nem gyűrűzik be. Begyűrűzött. A gazdasági törvényeket nem lehet megsérteni és nem lehet félretenni. Akár unortodoxia, akár ortodoxia. Jól van, értem én, csak úgy idéztem. Az a baj, hogy csak maga érti, és mások nem értik. Dehogy nem. Idéztem a politikából különböző mondatokat és mondatfoszlányokat. A 3-5 év az egyébként, hogyha nem tudom, tehát most már tényleg nem tudom, hogy kinek milyen ötlete lesz. Olyan válsághoz vezet, amit igen nehéz megoldani. Dehogy nem vezet válsághoz, azt úgy hívjuk, hogy unortodoxia. Igen, de én arra szeretnék utalni, amikor például 1973-ban volt az első olajválság, akkor meghirdette a magyar kormány, hogy Magyarországon nem gyűrűzik be.
begyűrűzött. A gazdasági törvényeket nem lehet megsérteni és nem lehet félretenni. Akár unortodoxiával, akár ortodoxia. Jól van, értem én, csak úgy idéztem. Az a baj, hogy csak maga érti, és mások nem. Dehogy nem. Idéztem a politikából különböző mondatokat és mondatfoszlányokat. A 3-5 év az egyébként, hogyha nem tudom, tehát most már tényleg nem tudom, hogy kinek milyen. Arra szeretnék utalni, amikor például 1973-ban volt az első olajválság, akkor meghirdette a magyar kormány, hogy Magyarországon nem gyűrűzik be. Begyűrűzött. A gazdasági törvényeket nem lehet megsérteni és nem lehet félretenni. Akár unortodoxiával, akár ortodoxia. Jól van, értem én, csak úgy idéztem. Az a baj, hogy csak maga érti, és mások nem. Dehogy nem. Idéztem a politikából különböző mondatokat és mondatfoszlányokat. A 3-5 év az egyébként, hogyha nem tudom, tehát most már tényleg nem tudom, hogy kinek milyen ötlete lesz, vagy hát a kormánynak milyen ötlete lesz, mert most már ezek szerint ott a labda, visszavették magukhoz a labdát, de a 3-5 év az egyébként reális, mert a bankszövetségtől mi 10-15 évet hallottunk. Meghirdette a magyar kormány, hogy Magyarországon nem gyűrűzik be. Begyűrűzött. A gazdasági törvényeket nem lehet megsérteni és nem lehet félretenni. Akár unortodoxiával, akár ortodoxia. Jól van, értem én, csak úgy idéztem. Az a baj, hogy csak maga érti, és mások nem. Dehogy nem. Idéztem a politikából különböző mondatokat és mondatfoszlányokat. A 3-5 év az egyébként, hogyha nem tudom, tehát most már tényleg nem tudom, hogy kinek milyen ötlete lesz, vagy hát a kormánynak milyen ötlete lesz, mert most már ezek szerint ott a labda, visszavették magukhoz a labdát, de a 3-5 év az egyébként reális, mert a bankszövetségtől mi 10-15 évet hallott. Lehet félretenni. Akár unortodoxiával, akár ortodoxia. Jól van, értem én, csak úgy idéztem. Az a baj, hogy csak maga érti, és mások nem. Dehogy nem. Idéztem a politikából különböző mondatokat és mondatfoszlányokat. A 3-5 év az egyébként, hogyha nem tudom, tehát most már tényleg nem tudom, hogy kinek milyen ötlete lesz, vagy hát a kormánynak milyen ötlete lesz, mert most már ezek szerint ott a labda, visszavették magukhoz a labdát, de a 3-5 év az egyébként reális, mert a bankszövetségtől mi 10-15 évet hallottunk, erre Varga Mihály azt mondta, hogy ja, hát annyi időnk nincs. Hát, hogyha nincs annyi időnk, akkor lesz 3-5 év, de az alatt meg lehet csinálni? Kinek milyen meg lehetne csinálni fél év, egy év alatt is. Olyan gazdaságpolitikát kellene folytatni, aminek eredményeképpen a forint árfolyam nem 300 forintos euró. Az a baj, hogy csak maga érti, és mások nem. Dehogy nem. Idéztem a politikából különböző mondatokat és mondatfoszlányokat. A 3-5 év az egyébként, hogyha nem tudom, tehát most már tényleg nem tudom, hogy kinek milyen ötlete lesz, vagy hát a kormánynak milyen ötlete lesz, mert most már ezek szerint ott a labda, visszavették magukhoz a labdát, de a 3-5 év az egyébként reális, mert a bankszövetségtől mi 10-15 évet hallottunk, erre Varga Mihály azt mondta, hogy ja, hát annyi időnk nincs. Hát, hogyha nincs annyi időnk, akkor lesz 3-5 év, de az alatt meg lehet csinálni? Kinek milyen meg lehetne csinálni fél év, egy év alatt is. Olyan gazdaságpolitikát kellene folytatni, aminek eredményeképpen a forint árfolyam nem 300 forintos euró árfolyam körül lebegne, hanem mondjuk 265-270, amely árfolyam szintnél ugye átvette ez a kormány a kormányudat, és akkor nem kellene tulajdonképpen megoldani semmit sem, mert az automatikusan 8-10%-os. A 3-5 év az egyébként, hogyha nem tudom, tehát most már tényleg nem tudom, hogy kinek milyen ötlete lesz, vagy hát a kormánynak milyen ötlete lesz, mert most már ezek szerint ott a labda, visszavették magukhoz a labdát, de a 3-5 év az egyébként reális, mert a bankszövetségtől mi 10-15 évet hallottunk, erre Varga Mihály azt mondta, hogy ja, hát annyi időnk nincs. Hát, hogyha nincs annyi időnk, akkor lesz 3-5 év, de az alatt meg lehet csinálni? Kinek milyen meg lehetne csinálni fél év, egy év alatt is. Olyan gazdaságpolitikát kellene folytatni, aminek eredményeképpen a forint árfolyam nem 300 forintos euró árfolyam körül lebegne, hanem mondjuk 265-270, amely árfolyam szintnél ugye átvette ez a kormány a kormányudat, és akkor nem kellene tulajdonképpen megoldani semmit sem, mert az automatikusan 8... A kormánynak milyen ötlete lesz, mert most már ezek szerint ott a labda, visszavették magukhoz a labdát, de a 3-5 év az egyébként reális, mert a bankszövetségtől mi 10-15 évet hallottunk, erre Varga Mihály azt mondta, hogy ja, hát annyi időnk nincs. Hát, hogyha nincs annyi időnk, akkor lesz 3-5 év, de az alatt meg lehet csinálni? Kinek milyen meg lehetne csinálni fél év, egy év alatt is. Olyan gazdaságpolitikát kellene folytatni, aminek eredményeképpen a forint árfolyam nem 300 forintos euró árfolyam körül lebegne, hanem mondjuk 265-270, amely árfolyam szintnél ugye átvette ez a kormány a kormányudat,
és akkor nem kellene tulajdonképpen megoldani semmit sem, mert az automatikusan 8-10%-os csökkenést eredményezne a devizahitelek törlesztő Akkor minden maradhatna így, ahogy van. Akár maradhatna így lenne is. Egyébként reális, mert a bankszövetségtől mi 10-15 évet hallottunk, erre Varga Mihály azt mondta, hogy ja, hát annyi időnk nincs. Hát, hogyha nincs annyi időnk, akkor lesz 3-5 év, de az alatt meg lehet csinálni? Kinek milyen meg lehetne csinálni lesz fél év, egy év alatt is. Olyan gazdaságpolitikát kellene folytatni, aminek eredményeképpen a forint árfolyam nem 300 forintos euró árfolyam körül lebegne, hanem mondjuk 265-270, amely árfolyam szintnél ugye átvette ez a kormány a kormányudat, és akkor nem kellene tulajdonképpen megoldani semmit sem, mert az automatikusan 8-10%-os csökkenést eredményezne a devizahitelek törlesztő Akkor minden részleteinek. maradhatna így, ahogy van. Akár maradhatna így is, vagy lehet, hogy részlet. akkor a bankok tényleg meg tudnák oldani saját hatáskörben a dolgot, mert azt mondják, hogy hát nagyon sokat emeltünk ugye a... Hát, hogyha nincs annyi időnk, akkor lesz 3-5 év, de az alatt meg lehet csinálni? Kinek milyen meg lehetne csinálni fél év, egy év alatt is. Olyan gazdaságpolitikát kellene folytatni, aminek eredményeképpen a forint árfolyam nem 300 forintos euró árfolyam körül lebegne, hanem mondjuk 265-270, amely árfolyam szintnél ugye átvette ez a kormány a kormányudat, és akkor nem kellene tulajdonképpen megoldani semmit sem, mert az automatikusan 8-10%-os csökkenést eredményezne a devizahitelek törlesztő Akkor minden részleteinek. maradhatna így, ahogy van. Akár maradhatna így is, vagy lehet, hogy részlet. akkor a bankok tényleg meg tudnák oldani saját hatáskörben a dolgot, mert az egy év alatt is olyan gazdaságpolitikát kellene folytatni, aminek eredményeképpen a forint árfolyam nem 300 forintos euró árfolyam körül lebegne, hanem mondjuk 265-270, amely árfolyam szintnél ugye átvette ez a kormány a kormányudat, és akkor nem kellene tulajdonképpen megoldani semmit sem, mert az automatikusan 8-10%-os csökkenést eredményezne a devizahitelek törlesztő Akkor minden részleteinek. maradhatna így, ahogy van. Akár maradhatna így is, vagy lehet, hogy részlet. akkor a bankok tényleg meg tudnák oldani saját hatáskörben a dolgot, mert azt mondják, hogy hát nagyon sokat emeltünk ugye a kamatmarzson, akkor most csökkentünk is a kamatmarzson. És ezt a bankok el tudják már viselni, de a bankok ugye jelen pillanatban kvázi zombi bankokként működnek, agyon vannak vágva, a bankrendszer agyon van vágva, külön adókkal, tranzakciós illetékkel, hanem mondjuk 265-270, amely árfolyam szintnél ugye átvette ez a kormány a kormányudat, és akkor nem kellene tulajdonképpen megoldani semmit sem, mert az automatikusan 8-10%-os csökkenést eredményezne a devizahitelek törlesztő Akkor minden részleteinek. maradhatna így, ahogy van. Akár maradhatna így is, vagy lehet, hogy részlet. akkor a bankok tényleg meg tudnák oldani saját hatáskörben a dolgot, mert azt mondják, hogy hát nagyon sokat emeltünk ugye a kamatmarzson, akkor most csökkentünk is a kamatmarzson. És ezt a bankok el tudják már viselni, de a bankok ugye jelen pillanatban kvázi zombi bankokként működnek, agyon vannak vágva, a bankrendszer agyon van vágva, külön adókkal, tranzakciós illetékkel, stb. Vannak sújtva. Ennek egy részét megpróbálják áthárítani a lakosságra, mint végső felhasználóra, a kormányudat, és akkor nem kellene tulajdonképpen megoldani semmit sem, mert az automatikusan 8-10%-os csökkenést eredményezne a devizahitelek törlesztő Akkor minden részleteinek. maradhatna így, ahogy van. Akár maradhatna lenne így is, vagy törlesztő lehet, hogy részlet. akkor a bankok tényleg meg tudnák oldani saját hatáskörben a dolgot, mert azt mondják, hogy hát nagyon sokat emeltünk ugye a kamatmarzson, akkor most csökkentünk is a kamatmarzson. És ezt a bankok el tudják már viselni, de a bankok ugye jelen pillanatban kvázi zombi bankokként működnek, agyon vannak vágva, a bankrendszer agyon van vágva, külön adókkal, tranzakciós illetékkel, stb. Vannak sújtva. Ennek egy részét megpróbálják áthárítani a lakosságra, mint végső felhasználóra, mert ugye mindent plusz adót és plusz terhet a végső felhasználónak kell megfizetnie. Más részét nem tudják, hát a külön adókat nem tudják áthárítani, és eredményezne a devizahitelek törlesztő Akkor minden részleteinek. maradhatna így, ahogy van. Akár maradhatna lenne így is, vagy törlesztő lehet, hogy részlet. akkor a bankok tényleg meg tudnák oldani saját hatáskörben a dolgot, mert azt mondják, hogy hát nagyon sokat emeltünk ugye a kamatmarzson, akkor most csökkentünk is a kamatmarzson. És ezt a bankok el tudják már viselni, de a bankok ugye jelen pillanatban kvázi zombi bankokként működnek, agyon vannak vágva, a bankrendszer agyon van vágva, külön adókkal, tranzakciós illetékkel, stb. Vannak sújtva. Ennek egy részét megpróbálják áthárítani a lakosságra, mint végső felhasználóra, mert ugye mindent plusz adót és plusz terhet a végső felhasználónak kell megfizetnie. Más részét nem tudják. Hát a különadó bankok tényleg meg tudnák oldani saját hatáskörben a dolgot, mert azt mondják, hogy hát nagyon sokat emeltünk ugye a kamatmarzson, akkor most csökkentünk is a kamatmarzson. És ezt a bankok el tudják már viselni, de a bankok ugye jelen pillanatban kvázi zombi bankokként működnek, agyon vannak vágva, a bankrendszer agyon van vágva, külön adókkal, tranzakciós illetékkel, stb. Vannak sújtva.
Ennek egy részét megpróbálják áthárítani a lakosságra, mint végső felhasználóra, mert ugye mindent plusz adót és plusz terhet a végső felhasználónak kell megfizetnie, más részét nem tudják tűnni is a kamatmarzson. És ezt a bankok el tudják már viselni, de a bankok ugye jelen pillanatban kvázi zombi bankokként működnek, agyon vannak vágva, a bankrendszer agyon van vágva, különadókkal, tranzakciós illetékkel, stb. Vannak sújtva. Ennek egy részét megpróbálják áthárítani a lakosságra, mint végső felhasználóra, mert ugye mindent plusz adót és plusz terhet a végső felhasználónak kell megfizetnie, más részét nem tudják, hát a különadókat nem tudják áthárítani nyilván, a tranzakciós illetékeket megpróbálják így úgy amúgy valahogy áthárítani. Maximum egy kis pár forintos számlavezetési díj növekedés. De az nem hozza be azt a sok-sok milliárd forintot, amit pillanatban. Kvázi zombi bankokként működnek, agyon vannak vágva, a bankrendszer agyon van vágva, különadókkal, tranzakciós illetékkel, stb. Vannak sújtva. Ennek egy részét megpróbálják áthárítani a lakosságra, mint végső felhasználóra, mert ugye mindent plusz adót és plusz terhet a végső felhasználónak kell megfizetnie, más részét nem tudják, hát a különadókat nem tudják áthárítani nyilván, a tranzakciós illetékeket megpróbálják így úgy amúgy valahogy áthárítani. Maximum egy kis pár forintos számlavezetési díj növekedés. De az nem hozza be azt a sok-sok milliárd forintot, amit a... Sokra megy, ezt tudom, nem egy közgazdasági tétel, de azért ebbe is van igazság. Na itt meg érzek egy ellentmondást, és akkor... Stb. Vannak sújtva. Ennek egy részét megpróbálják áthárítani a lakosságra, mint végső felhasználóra, mert ugye mindent plusz adót és plusz terhet a végső felhasználónak kell megfizetnie, más részét nem tudják, hát a különadókat nem tudják áthárítani nyilván, a tranzakciós illetékeket megpróbálják így úgy amúgy valahogy áthárítani. Maximum egy kis pár forintos számlavezetési díj növekedés. De az nem hozza be azt a sok-sok milliárd forintot, amit a... Sokra megy, ezt tudom, nem egy közgazdasági tétel, de azért ebbe is van igazság. Na itt meg érzek egy ellentmondást, és akkor ebbe is segítsen nekem, hogy meg tudjam érteni, és ezáltal sokan meg tudjuk érteni. Tehát miközben azt mondja Varga Mihály, hogy 3-5 év alatt ki lehet vezetni a deviza alapú jelzálog hiteleket, az összetett mondat második felében meg azt mondja, hogy jövőre már 15-20... Mindent plusz adót és plusz terhet a végső felhasználónak kell megfizetnie, más részét nem tudják, hát a különadókat nem tudják áthárítani nyilván, a tranzakciós illetékeket megpróbálják így úgy amúgy valahogy áthárítani. Maximum egy kis pár forintos számlavezetési díj növekedés. De az nem hozza be azt a sok-sok milliárd forintot, amit a... Sokra megy, ezt tudom, nem egy közgazdasági tétel, de azért ebbe is van igazság. Na itt meg érzek egy ellentmondást, és akkor ebbe is segítsen nekem, hogy meg tudjam érteni, és ezáltal sokan meg tudjuk érteni. Tehát miközben azt mondja Varga Mihály, hogy 3-5 év alatt ki lehet vezetni a deviza alapú jelzálog hiteleket, az összetett mondat második felében meg azt mondja, hogy jövőre már 15-20%-kal csökken az érintettek törlesztő részlete. De akkor Varga Mihály lehet, hogy azt látja, hogy olyan gazdaságpolitikát fognak folytatni, tranzakciós illetékeket megpróbálják így úgy amúgy valahogy áthárítani. Maximum egy kis pár forintos számlavezetési díj növekedés. De az nem hozza be azt a sok-sok milliárd forintot, amit a... Sokra megy, ezt tudom, nem egy közgazdasági tétel, de azért ebbe is van igazság. Na itt meg érzek egy ellentmondást, és akkor ebbe is segítsen nekem, hogy meg tudjam érteni, és ezáltal sokan meg tudjuk érteni. Tehát miközben azt mondja Varga Mihály, hogy 3-5 év alatt ki lehet vezetni a deviza alapú jelzálog hiteleket, az összetett mondat második felében meg azt mondja, hogy jövőre már 15-20%-kal csökken az érintettek törlesztő részlete. De akkor Varga Mihály lehet, hogy azt látja, hogy olyan gazdaságpolitikát fognak folytatni, amelynek eredményeképpen nem 295 vagy 300 lesz az euró árfolyam, hanem 260. És akkor már is nem hozza be azt a sok-sok milliárd forintot, amit a... Sokra megy, ezt tudom, nem egy közgazdasági tétel, de azért ebbe is van igazság. Na itt meg érzek egy ellentmondást, és akkor ebbe is segítsen nekem, hogy meg tudjam érteni, és ezáltal sokan meg tudjuk érteni. Tehát miközben azt mondja Varga Mihály, hogy 3-5 év alatt ki lehet vezetni a deviza alapú jelzálog hiteleket, az összetett mondat második felében meg azt mondja, hogy jövőre már 15-20%-kal csökken az érintettek törlesztő részlete. De akkor Varga Mihály lehet, hogy azt látja, hogy olyan gazdaságpolitikát fognak folytatni, amelynek eredményeképpen nem 295 vagy 300 lesz. Nem egy közgazdasági tétel, de azért ebbe is van igazság. Na itt meg érzek egy ellentmondást, és akkor ebbe is segítsen nekem, hogy meg tudjam érteni, és ezáltal
sokan meg tudjuk érteni. Tehát miközben azt mondja Varga Mihály, hogy 3-5 év alatt ki lehet vezetni a deviza alapú jelzálog hiteleket, az összetett mondat második felében meg azt mondja, hogy jövőre már 15-20%-kal csökken az érintettek törlesztő részlete. De akkor Varga Mihály lehet, hogy azt látja, hogy olyan gazdaságpolitikát fognak folytatni, amelynek eredményeképpen nem 295 vagy 300 ezer euró árfolyam, hanem 260. És akkor már is automatikusan 15%-kal csökken a törlesztő részlet. Hát de nem ezt írta bele a költségvetés tervezetébe, úgyhogy akkor nem erre gondol. Hát a költségvetés tervezetében én azt hiszem, hogy semmit nem írt be, mert a költségvetés... mondást, és akkor ebbe is segítsen nekem, hogy meg tudjam érteni, és ezáltal sokan meg tudjuk érteni. Tehát miközben azt mondja Varga Mihály, hogy 3-5 év alatt ki lehet vezetni a deviza alapú jelzálog hiteleket, az összetett mondat második felében meg azt mondja, hogy jövőre már 15-20%-kal csökken az érintettek törlesztő részlete. De akkor Varga Mihály lehet, hogy azt látja, hogy olyan gazdaságpolitikát fognak folytatni, amelynek eredményeképpen nem 295 vagy 300 ezer euró árfolyam, hanem 260. És akkor már is automatikusan 15%-kal csökken a törlesztő részlet. Hát de nem ezt írta bele a költségvetés tervezetébe, úgyhogy akkor nem erre gondol. Hát a költségvetés... Tehát miközben azt mondja Varga Mihály, hogy 3-5 év alatt ki lehet vezetni a deviza alapú jelzálog hiteleket, az összetett mondat második felében meg azt mondja, hogy jövőre már 15-20%-kal csökken az érintettek törlesztő részlete. De akkor Varga Mihály lehet, hogy azt látja, hogy olyan gazdaságpolitikát fognak folytatni, amelynek eredményeképpen nem 295 vagy 300 ezer euró árfolyam, hanem 260. És akkor már is automatikusan 15%-kal csökken a törlesztő részlet. Hát de nem ezt írta bele a költségvetés tervezetébe, úgyhogy akkor nem erre gondol. Hát a költségvetés tervezetében én azt hiszem, hogy semmit nem írt be, mert a költségvetés semmilyen teherviselés nem vállal magára ezzel kapcsolatban. De nem, tehát a forint árfolyam, azt viszont meghatározzák, hogy milyen forint-euró árfolyammal számolják ki a költségvetést, hát nem 260-nal, úgyhogy ezt nem hiszem, hogy Varga Mihály erre gondolt. Második felében meg azt mondja, hogy jövőre már 15-20%-kal csökken az érintettek törlesztő részlete. De akkor Varga Mihály lehet, hogy azt látja, hogy olyan gazdaságpolitikát fognak folytatni, amelynek eredményeképpen nem 295 vagy 300 ezer euró árfolyam, hanem 260. És akkor már is automatikusan 15%-kal csökken a törlesztő részlet. Hát de nem ezt írta bele a költségvetés tervezetébe, úgyhogy akkor nem erre gondol. Hát a költségvetés tervezetében én azt hiszem, hogy semmit nem írt be, mert a költségvetés semmilyen teherviselés nem vállal magára ezzel kapcsolatban. De nem, tehát a forint árfolyam, azt viszont meghatározzák, hogy milyen forint-euró árfolyammal számolják ki a költségvetést, hát nem 260-nal, úgyhogy ezt nem hiszem, hogy Varga Mihály erre gondolt. Szóval, hogyha valaki azt mondja, hogy 3-5 év múlva ki lehet vezetni, akkor mi az törlesztő részlete? De akkor Varga Mihály lehet, hogy azt látja, hogy olyan gazdaságpolitikát fognak folytatni, amelynek eredményeképpen nem 295 vagy 300 ezer euró árfolyam, hanem 260. És akkor már is automatikusan 15%-kal csökken a törlesztő részlet. Hát de nem ezt írta bele a költségvetés tervezetébe, úgyhogy akkor nem erre gondol. Hát a költségvetés tervezetében én azt hiszem, hogy semmit nem írt be, mert a költségvetés semmilyen teherviselés nem vállal magára ezzel kapcsolatban. De nem, tehát a forint árfolyam, azt viszont meghatározzák, hogy milyen forint-euró árfolyammal számolják ki a költségvetést, hát nem 260-nal, úgyhogy ezt nem hiszem, hogy Varga Mihály erre gondolt. Szóval, hogyha valaki azt mondja, hogy 3-5 év múlva ki lehet vezetni, akkor mi az a forgatókönyv, tehát mi marad ki a mi megértésünkhöz vezető úton a kommunikációból? 95 vagy 300 ezer euró árfolyam, hanem 260. És akkor már is automatikusan 15%-kal csökken a törlesztő részlet. Hát de nem ezt írta bele a költségvetés tervezetébe, úgyhogy akkor nem erre gondol. Hát a költségvetés tervezetében én azt hiszem, hogy semmit nem írt be, mert a költségvetés semmilyen teherviselés nem vállal magára ezzel kapcsolatban. De nem, tehát a forint árfolyam, azt viszont meghatározzák, hogy milyen forint-euró árfolyammal számolják ki a költségvetést, hát nem 260-nal, úgyhogy ezt nem hiszem, hogy Varga Mihály erre gondolt. Szóval, hogyha valaki azt mondja, hogy 3-5 év múlva ki lehet vezetni, akkor mi az a forgatókönyv, tehát mi marad ki a mi megértésünkhöz? Automatikusan 15%-kal csökken a törlesztő részlet. Hát de nem ezt írta bele a költségvetés tervezetébe, úgyhogy akkor nem erre gondol. Hát a költségvetés tervezetében én azt hiszem, hogy semmit nem írt be, mert a költségvetés semmilyen teherviselés nem vállal magára ezzel kapcsolatban. De nem, tehát a forint árfolyam, azt viszont meghatározzák, hogy milyen forint-euró árfolyammal számolják ki a költségvetést, hát nem 260-nal, úgyhogy ezt nem hiszem, hogy Varga Mihály erre gondolt. Szóval, hogyha valaki azt mondja, hogy 3-5 év múlva ki lehet vezetni, akkor mi az a forgatókönyv, tehát mi marad ki a mi megértésünkhöz vezető úton a kommunikációból, hogy már jövőre 15-20%-kal csökkennek a részletek? Azt tervezetében én azt hiszem, hogy semmit nem írt be, mert a költségvetés semmilyen teherviselés nem vállal magára ezzel kapcsolatban. De nem, tehát a forint árfolyam, azt viszont meghatározzák, hogy milyen
forint-euró árfolyammal számolják ki a költségvetést, hát nem 260-nal, úgyhogy ezt nem hiszem, hogy Varga Mihály erre gondolt. Szóval, hogyha valaki azt mondja, hogy 3-5 év múlva ki lehet vezetni, akkor mi az a forgatókönyv, tehát mi marad ki a mi megértésünkhöz vezető úton a kommunikációból, hogy már jövőre 15-20%-kal csökkennek a részletek? Azt kell, hogy mondjam, fogalmam nincs. Ugyanis a költségvetési törvényjavaslat erre vonatkozóan semmifajta útmutatást nem tartalmaz, tehát halvány. Hozzák, hogy milyen forint-euró árfolyammal számolják ki a költségvetést, hát nem 260-nal, úgyhogy ezt nem hiszem, hogy Varga Mihály erre gondolt. Szóval, hogyha valaki azt mondja, hogy 3-5 év múlva ki lehet vezetni, akkor mi az a forgatókönyv, tehát mi marad ki a mi megértésünkhöz vezető úton a kommunikációból, hogy már jövőre 15-20%-kal csökkennek a részletek? Azt kell, hogy mondjam, fogalmam nincs. Ugyanis a költségvetési törvényjavaslat erre vonatkozóan semmifajta útmutatást nem tartalmaz, tehát halvány segédfogalmam nincsen róla. Azért mondom, hogy ez a vágyak kategóriájába tartozik. Deklarációk van, miért pont 15-20? Szóval, ha valaki azt mondja, hogy 3-5 év múlva ki lehet vezetni, akkor mi az a forgatókönyv, tehát mi marad ki a mi megértésünkhöz vezető úton a kommunikációból, hogy már jövőre 15-20%-kal csökkennek a részletek? Azt kell, hogy mondjam, fogalmam nincs. Ugyanis a költségvetési törvényjavaslat erre vonatkozóan semmifajta útmutatást nem tartalmaz, tehát halvány segédfogalmam nincsen róla. Azért mondom, hogy ez a vágyak kategóriájába tartozik. Deklarációk van, miért pont 15-20? Miért nem 12? Miért nem 9? Szóval nem tudom, honnan veszi a miniszter úr ezt a 15-20%-ot, ő biztos tudja, csak nem mond. Mi marad ki a mi megértésünkhöz vezető úton a kommunikációból, hogy már jövőre 15-20%-kal csökkennek a részletek? Azt kell, hogy mondjam, fogalmam nincs. Ugyanis a költségvetési törvényjavaslat erre vonatkozóan semmifajta útmutatást nem tartalmaz, tehát halvány segédfogalmam nincsen róla. Azért mondom, hogy ez a vágyak kategóriájába tartozik. Deklarációk van, miért pont 15-20? Miért nem 12? Miért nem 9? Szóval nem tudom, honnan veszi a miniszter úr ezt a 15-20%-ot, ő biztos tudja, csak nem mondta meg. Tudja, jó, de hogyha az állarcos bálban van az, hogy Oszkár tudja, de nem mondja. Igen, de hogyha valaki azt mondja, hogy 3, tehát nem azt mondja, hogy jövőre, hanem 3 év múlva ki lehet vezetni, 3-5 év múlva ki lehet vezetni, annak elképzelhető, hogy jövőre már van akkora hozatéka, hogy 15-20%-kal csökken a törlesztő rész, 20%-kal csökkennek a részletek. Azt kell, hogy mondjam, fogalmam nincs. Ugyanis a költségvetési törvényjavaslat erre vonatkozóan semmifajta útmutatást nem tartalmaz, tehát halvány segédfogalmam nincsen róla. Azért mondom, hogy ez a vágyak kategóriájába tartozik. Deklarációk van, miért pont 15-20? Miért nem 12? Miért nem 9? Szóval nem tudom, honnan veszi a miniszter úr ezt a 15-20%-ot, ő biztos tudja, csak nem mondta meg. Tudja, jó, de az állarcos bálban van az, hogy Oszkár tudja, de nem mondja. Igen, de hogyha valaki azt mondja, hogy 3, tehát nem azt mondja, hogy jövőre, hanem 3 év múlva ki lehet vezetni, 3-5 év múlva ki lehet vezetni, annak elképzelhető, hogy jövőre már van akkora hozatéka, hogy 15-20%-kal csökken a törlesztő részlet? Hát, hogyha valahogy az árfolyamgáttal kombinálják, ugye az árfolyamgát a törvényjavaslat erre vonatkozóan semmifajta útmutatást nem tartalmaz, tehát halvány segédfogalmam nincsen róla. Azért mondom, hogy ez a vágyak kategóriájába tartozik. Deklarációk van, miért pont 15-20? Miért nem 12? Miért nem 9? Szóval nem tudom, honnan veszi a miniszter úr ezt a 15-20%-ot, ő biztos tudja, csak nem mondta meg. Tudja, jó, de az állarcos bálban van az, hogy Oszkár tudja, de nem mondja. Igen, de hogyha valaki azt mondja, hogy 3, tehát nem azt mondja, hogy jövőre, hanem 3 év múlva ki lehet vezetni, 3-5 év múlva ki lehet vezetni, annak elképzelhető, hogy jövőre már van akkora hozatéka. Ez a vágyak kategóriájába tartozik. Deklarációk van, miért pont 15-20? Miért nem 12? Miért nem 9? Szóval nem tudom, honnan veszi a miniszter úr ezt a 15-20%-ot, ő biztos tudja, csak nem mondta meg. Tudja, jó, de az állarcos bálban van az, hogy Oszkár tudja, de nem mondja. Igen, de hogyha valaki azt mondja, hogy 3, tehát nem azt mondja, hogy jövőre, hanem 3 év múlva ki lehet vezetni, 3-5 év múlva ki lehet vezetni, annak elképzelhető, hogy jövőre már van akkora hozatéka, hogy 15-20%-kal csökken a törlesztő részlet? Hát, hogyha valahogy az árfolyamgáttal kombinálják,
Szóval nem tudom, honnan veszi a miniszter úr ezt a 15-20%-ot, ő biztos tudja, csak nem mondta meg. Tudja, jó, de hogyha, az állarcos bárban van az, hogy Oszkár tudja, de nem mondja. Igen, de hogyha valaki azt mondja, hogy 3, tehát nem azt mondja, hogy jövőre, hanem 3 év múlva ki lehet vezetni, 3-5 év múlva ki lehet vezetni, annak elképzelhető, hogy jövőre már van akkora hozatéka, hogy 15-20%-kal csökken a törlesztő részlet? Hát, hogyha valahogy az árfolyamgáttal kombinálják, ugye az árfolyamgát a 180 forintos svájci frank árfolyamon működött, akkor ez most bárban van az, hogy Oszkár tudja, de nem mondja. Igen, de hogyha valaki azt mondja, hogy 3, tehát nem azt mondja, hogy jövőre, hanem 3 év múlva ki lehet vezetni, 3-5 év múlva ki lehet vezetni, annak elképzelhető, hogy jövőre már van akkora hozatéka, hogy 15-20%-kal csökken a törlesztő részlet? Hát, hogyha valahogy az árfolyamgáttal kombinálják, ugye az árfolyamgát a 180 forintos svájci frank árfolyamon működött, akkor ez 15-20%-kal csökkentheti éppenséggel a törlesztő részleteket, csak kifizeti meg a különbséget. Ugye az árfolyamgát azt jelenti, hogy Tehát nem azt mondja, hogy jövőre, hanem 3 év múlva ki lehet vezetni, 3-5 év múlva ki lehet vezetni, annak elképzelhető, hogy jövőre már van akkora hozatéka, hogy 15-20%-kal csökken a törlesztő részlet? Hát, hogyha valahogy az árfolyamgáttal kombinálják, ugye az árfolyamgát a 180 forintos svájci frank árfolyamon működött, akkor ez 15-20%-kal csökkentheti éppenséggel a törlesztő részleteket, csak kifizeti meg a különbséget. Ugye az árfolyamgát azt jelenti, hogy Hát első körben a bankok fizették. Hát igen, nem egészen, mert az árfolyamgát eredményképpen a levont különbséget azt a végére oda. Hogy jövőre már van akkora hozatéka, hogy 15-20%-kal csökken a törlesztő részlet? Hát, hogyha valahogy az árfolyamgáttal kombinálják, ugye az árfolyamgát a 180 forintos svájci frank árfolyamon működött, akkor ez 15-20%-kal csökkentheti éppenséggel a törlesztő részleteket, csak kifizeti meg a különbséget. Ugye az árfolyamgát azt jelenti, Hát első körben a bankok fizették. Hát igen, nem egészen, mert az árfolyamgát eredményképpen a levont különbséget azt a végére oda csapják, és az kifizettetik az ügyfelekkel. Tehát semmifajta iránymutatás. Jó, én most a végtörlesztésre gondoltam, hogy ja, igen. Hát hogyha valahogy az árfolyamgáttal kombinálják, ugye az árfolyamgát a 180 forintos svájci frank árfolyamon működött, akkor ez 15-20%-kal csökkentheti éppenséggel a törlesztő részleteket, csak kifizeti meg a különbséget. Ugye az árfolyamgát azt jelenti, hogy Hát első körben a bankok fizették. Hát igen, nem egészen, mert az árfolyamgát eredményképpen a levont különbséget azt a végére oda csapják, és az kifizettetik az ügyfelekkel. Tehát semmifajta iránymutatás. Jó, én most a végtörlesztésre gondoltam, hogy ja, igen. Hát a végtörlesztés az úgy működött. Tehát semmifajta iránymutatás nem volt. Egyébként nagyon sokan nem értek még a végtörlesztéssel sem, mert azt mondják, hogy ők még köszönjük szépen, jól vannak. Ismétlen, senki nem számolta még ki azt, hogy mennyi az a küszöbb árfolyam, és akkor ez 15-20%-kal csökkentheti éppenséggel a törlesztő részleteket, csak kifizeti meg a különbséget. Ugye az árfolyamgát azt jelenti, Hát első körben a bankok fizették. Hát igen, nem egészen, mert az árfolyamgát eredményképpen a levont különbséget azt a végére oda csapják, és az kifizettetik az ügyfelekkel. Tehát semmifajta iránymutatás. Jó, én most a végtörlesztésre gondoltam, hogy ja, igen. Hát a végtörlesztés az úgy működött. Tehát semmifajta iránymutatás nem volt. Egyébként nagyon sokan nem értek még a végtörlesztéssel sem, mert azt mondják, hogy ők még köszönjük szépen, jól vannak. Ismétlen, senki nem számolta még ki azt, hogy mennyi az a küszöbb árfolyam, és mi van azokkal a devizahitelesekkel például, akik részleteket csak kifizeti meg a különbséget. Ugye az árfolyamgát azt jelenti, Hát első körben a bankok fizették. Hát igen, nem egészen, mert az árfolyamgát eredményképpen a levont különbséget azt a végére oda csapják, és az kifizettetik az ügyfelekkel. Tehát semmifajta iránymutatás. Jó, én most a végtörlesztésre gondoltam, hogy ja, igen. Hát a végtörlesztés az úgy működött. Tehát semmifajta iránymutatás nem volt. Egyébként nagyon sokan nem értek még a végtörlesztéssel sem, mert azt mondják, hogy ők még köszönjük szépen, jól vannak. Ismétlen, senki nem számolta még ki azt, hogy mennyi az a küszöbb árfolyam, és mi van azokkal a devizahitelesekkel például, akik
akik korábban jól jártak, most azokat bevonják a rendezésbe, vagy nem vonják be a rendezésbe. Hát miért eddig tettek különbséget? Nem, de hát mi van? Igen, nem egészen, mert az árfolyamgát eredményeképpen a levont különbséget azt a végére oda csapják, és az kifizettetik az ügyfelekkel. Tehát semmifajta iránymutatás... Jaj, nem, most a végtörlesztésre gondoltam, hogy ja, igen. Hát a végtörlesztés az úgy működött. Tehát semmifajta iránymutatás nem volt. Egyébként nagyon sokan nem értek még a végtörlesztéssel sem, mert azt mondják, hogy ők még köszönjük szépen jól vannak. Ismétlem, senki nem számolta még ki azt, hogy mennyi az a küszöbb árfolyam, és mi van azokkal a devizahitelesekkel például, akik korábban jól jártak, most azokat bevonják a rendezésbe, vagy nem vonják be a rendezésbe. Hát miért eddig tettek különbséget? Nem felekkel, tehát semmifajta iránymutatás... Jaj, nem, most a végtörlesztésre gondoltam, hogy ja, igen. Hát a végtörlesztés az úgy működött. Tehát semmifajta iránymutatás nem volt. Egyébként nagyon sokan nem értek még a végtörlesztéssel sem, mert azt mondják, hogy ők még köszönjük szépen jól vannak. Ismétlem, senki nem számolta még ki azt, hogy mennyi az a küszöbb árfolyam, és mi van azokkal a devizahitelesekkel például, akik korábban jól jártak, most azokat bevonják a rendezésbe, vagy nem vonják be a rendezésbe. Hát miért eddig tettek különbséget? Nem, de hát mi van például azokkal, akik autókkal tüntetnek? Hát azokat is meg kell menteni. Szóval én azt gondolom, hogy változatlan, hogy semmi nincsen arról a közvélemény tudomására hozva, hogy milyen devizahitelekről beszélnek egyáltalán. Minden deviza, semmifajta iránymutatás nem volt. Egyébként nagyon sokan nem értek még a végtörlesztéssel sem, mert azt mondják, hogy ők még köszönjük szépen jól vannak. Ismétlem, senki nem számolta még ki azt, hogy mennyi az a küszöbb árfolyam, és mi van azokkal a devizahitelesekkel például, akik korábban jól jártak, most azokat bevonják a rendezésbe, vagy nem vonják be a rendezésbe. Hát miért eddig tettek különbséget? Nem, de hát mi van például azokkal, akik autókkal tüntetnek? Hát azokat is meg kell menteni. Szóval én azt gondolom, hogy változatlan, hogy semmi nincsen arról a közvélemény tudomására hozva, hogy milyen devizahitelekről beszélnek egyáltalán. Minden devizahitelesnek a törlesztő részletét kell csökkenteni, vagy csak a lakásszélú devizahitelesnek. Most minden devizahitelesről de miért? Hát aki Mercedes vett devizahitelet, senki nem számolta még ki azt, hogy mennyi az a küszöbb árfolyam, és mi van azokkal a devizahitelesekkel például, akik korábban jól jártak, most azokat bevonják a rendezésbe, vagy nem vonják be a rendezésbe. Hát miért eddig tettek különbséget? Nem, de hát mi van például azokkal, akik autókkal tüntetnek? Hát azokat is meg kell menteni. Szóval én azt gondolom, hogy változatlan, hogy semmi nincsen arról a közvélemény tudomására hozva, hogy milyen devizahitelekről beszélnek egyáltalán. Minden devizahitelesnek a törlesztő részletét kell csökkenteni, vagy csak a lakásszélú devizahitelesnek. Most minden devizahiteles. De mi van azokkal a devizahitelesekkel például, akik korábban jól jártak, most azokat bevonják a rendezésbe, vagy nem vonják be a rendezésbe. Hát miért eddig tettek különbséget? Nem, de hát mi van például azokkal, akik autókkal tüntetnek? Hát azokat is meg kell menteni. Szóval én azt gondolom, hogy változatlan, hogy semmi nincsen arról a közvélemény tudomására hozva, hogy milyen devizahitelekről beszélnek egyáltalán. Minden devizahitelesnek a törlesztő részletét kell csökkenteni, vagy csak a lakásszélú devizahitelesnek. Most minden devizahitelesről de miért? Hát aki Mercedes vett devizahitelből, annak miért kell? Hát, én nem tudom. Ja, hát én most azokat bevonják a rendezésbe, vagy nem vonják be a rendezésbe. Hát miért eddig tettek különbséget? Nem, de hát mi van például azokkal, akik autókkal tüntetnek? Hát azokat is meg kell menteni. Szóval én azt gondolom, hogy változatlan, hogy semmi nincsen arról a közvélemény tudomására hozva, hogy milyen devizahitelekről beszélnek egyáltalán. Minden devizahitelesnek a törlesztő részletét kell csökkenteni, vagy csak a lakásszélú devizahitelesnek. Most minden devizahitelesről de miért? Hát aki Mercedes vett devizahitelből, annak miért kell? Hát, én nem tudom. A tüntetnek. Hát azokat is meg kell menteni. Szóval én azt gondolom, hogy változatlan, hogy semmi nincsen arról a közvélemény tudomására hozva, hogy milyen devizahitelekről beszélnek egyáltalán. Minden devizahitelesnek a törlesztő részletét kell csökkenteni, vagy csak a lakásszélú devizahitelesnek. Most minden devizahitelesről de miért? Hát aki Mercedes vett devizahitelből, annak miért kell? Hát, én nem tudom. Ja, hát én se. Hát azért mondom, hogy ezeket az alapkérdéseket nem tisztál. Könnyű azt mondani, különösen választás előtt, hogy 15-20%-kal csökkenjen. Ez nagyon könnyű mondani. Ez a deklaráció. Hát akkor ez ugyanaz a deklaráció, hogy nem fog begyűrűzni. Azért mondom, miért nem 40? Hát most a tüntetők azt fogják mondani, hogy csak 15-20-szal. Hát miért nem 40-nel?
Van még a kijelentésnek egy harmadik része is, mármint Varga Mihály kijelentésének, ez sem új, de most is megerősítette, hogy a forint hitelesek viszont nem járhatnak rosszabbul. Igen. A közvélemény tudomására hozva, hogy milyen devizahitelekről beszélnek egyáltalán. Minden devizahitelesnek a törlesztő részletét kell csökkenteni, vagy csak a lakásszélú devizahitelesnek? Most minden devizahitelesről De miért? beszélnek. Hát aki már szedett fel devizahitelből, annak miért kell? Hát, én nem tudom. Ja, hát én se. Hát azért mondom, hogy ezeket az alapkérdéseket nem tisztál. Könnyű azt mondani, különösen választás előtt, hogy 15-20%-kal csökkenjen. Ez nagyon könnyű mondani. Ez a deklaráció. Hát akkor ez ugyanaz a deklaráció, hogy nem fog begyűrűzni. Azért mondom, miért nem 40? Hát most a tüntetők azt fogják mondani, hogy csak 15-20-szal. Hát miért nem 40-nel? Van még a kijelentés. Részletét kell csökkenteni, vagy csak a lakásszélú devizahitelesnek? Most minden devizahitelesről De miért? beszélnek. Hát aki már szedett fel devizahitelből, annak miért kell? Hát, én nem tudom. Ja, hát én se. Hát azért mondom, hogy ezeket az alapkérdéseket nem tisztál. Könnyű azt mondani, különösen választás előtt, hogy 15-20%-kal csökkenjen. Ez nagyon könnyű mondani. Ez a deklaráció. Hát akkor ez ugyanaz a deklaráció, hogy nem fog begyűrűzni. Azért mondom, miért nem 40? Hát most a tüntetők azt fogják mondani, hogy csak 15-20-szal. Hát miért nem 40-nel? Van még a kijelentésnek egy harmadik része is, mármint Varga Mihály kijelentésének, ez sem új, de most is megerősítette, hogy a forint hitelesek viszont nem járhatnak. Hát, én nem tudom. Ja, hát én se. Hát azért mondom, hogy ezeket az alapkérdéseket nem tisztál. Könnyű azt mondani, különösen választás előtt, hogy 15-20%-kal csökkenjen. Ez nagyon könnyű mondani. Ez a deklaráció. Hát akkor ez ugyanaz a deklaráció, hogy nem fog begyűrűzni. Azért mondom, miért nem 40? Hát most a tüntetők azt fogják mondani, hogy csak 15-20-szal. Hát miért nem 40-nel? Van még a kijelentésnek egy harmadik része is, mármint Varga Mihály kijelentésének, ez sem új, de most is megerősítette, hogy a forint hitelesek viszont nem járhatnak rosszabbul. Igen. Na ezt például hogy lehet megcsinálni? Nem mondja azt, hogy nem tudom, mert én vagyok az, aki itt úgy ül, hogy ezt se tudom, azt se tudom, amast se tudom, ezért aztán sokat kérdezek. Hát tessék szíves lenni megkérdezni mindezt Varga Mihálytól. Hát jó van, majd ha legközelebb jön, akkor megkérdezem tőle, de... Könnyű azt mondani, különösen választás előtt, hogy 15-20%-kal csökkenjen. Ez nagyon könnyű mondani. Ez a deklaráció. Hát akkor ez ugyanaz a deklaráció, hogy nem fog begyűrűzni. Azért mondom, miért nem 40? Hát most a tüntetők azt fogják mondani, hogy csak 15-20-szal. Hát miért nem 40-nel? Van még a kijelentésnek egy harmadik része is, mármint Varga Mihály kijelentésének, ez sem új, de most is megerősítette, hogy a forint hitelesek viszont nem járhatnak rosszabbul. Igen. Na ezt például hogy lehet megcsinálni? Nem mondja azt, hogy nem tudom, mert én vagyok az, aki itt úgy ül, hogy ezt se tudom, azt se tudom, amast se tudom, ezért aztán sokat kérdezek. Hát tessék szíves lenni megkérdezni mindezt Varga Mihálytól. Hát jó van, majd ha legközelebb jön, akkor megkérdezem tőle, de most éppen nincs itt. De szerintem ő sem tud ezekre válaszolni. Tehát a forint hitelesek már eleve rosszabbul. Akkor ez ugyanaz a deklaráció, nem fog 40%. begyűrűzni. Azért mondom, miért nem 40? Hát most a tüntetők azt fogják mondani, hogy csak 15-20-szal. Hát miért nem 40-nel? Van még a kijelentésnek egy harmadik része is, mármint Varga Mihály kijelentésének, ez sem új, de most is megerősítette, hogy a forint hitelesek viszont nem járhatnak rosszabbul. Igen. Na ezt például hogy lehet megcsinálni? Nem mondja azt, hogy nem tudom, mert én vagyok az, aki itt úgy ül, hogy ezt se tudom, azt se tudom, amast se tudom, ezért aztán sokat kérdezek. Hát tessék szíves lenni megkérdezni mindezt Varga Mihálytól. Hát jó van, majd ha legközelebb jön, akkor megkérdezem tőle, de most éppen nincs itt. De szerintem ő sem tud ezekre válaszolni. Tehát a forint hitelesek már eleve 15-20-szal? Hát miért nem 40-nel? Van még a kijelentésnek egy harmadik része is, mármint Varga Mihály kijelentésének, ez sem új, de most is megerősítette, hogy a forint hitelesek viszont nem járhatnak rosszabbul. Igen. Na ezt például hogy lehet megcsinálni? Nem mondja azt, hogy nem tudom, mert én vagyok az, aki itt úgy ül, hogy ezt se tudom, azt se tudom, amast se tudom, ezért aztán sokat kérdezek. Hát tessék szíves lenni megkérdezni mindezt Varga Mihálytól. Hát jó van, majd ha legközelebb jön, akkor megkérdezem tőle, de most éppen nincs itt. De szerintem ő sem tud ezekre válaszolni. Tehát a forint hitelesek már eleve rosszabbul jártak. Tehát bizony, amikor ők felvették és nem mertek devizában eladósodni, rosszabbul jártak, igen. Többet fizettek. Hát, mert magasabb volt a kamatlábuk forintban, igen. Sokkal magasabb. Hát miért vettek föl devizahiteleket a devizahitelesek? Azért, mert svájci frank. De most is megerősítette, hogy a forint hitelesek viszont nem járhatnak rosszabbul. Igen. Na ezt például hogy lehet megcsinálni? Nem mondja azt, hogy nem tudom, mert én vagyok az, aki itt úgy ül, hogy ezt se tudom, azt se tudom, amast se tudom, ezért aztán sokat kérdezek. Hát tessék szíves lenni megkérdezni mindezt Varga Mihálytól. Hát jó van, majd ha legközelebb jön, akkor megkérdezem tőle, de most éppen nincs itt. De szerintem ő sem tud ezekre válaszolni. Tehát a forint hitelesek már eleve rosszabbul jártak.
Tehát bizony, amikor ők felvették és nem mertek devizában eladósodni, rosszabbul jártak, igen. Többet fizettek. Hát, mert magasabb volt a kamatlábuk forintban, igen. Sokkal magasabb. Hát miért vettek föl devizahiteleket a devizahitelesek? Azért, mert svájci... Nem tudom, mert én vagyok az, aki itt úgy ül, hogy ezt se tudom, azt se tudom, amast se tudom, ezért aztán sokat kérdezek. Hát tessék szíves lenni megkérdezni mindezt Varga Mihálytól. Hát jó van, majd ha legközelebb jön, akkor megkérdezem tőle, de most éppen nincs itt. De szerintem ő sem tud ezekre válaszolni. Tehát a forint hitelesek már eleve rosszabbul jártak. Tehát bizony, amikor ők felvették és nem mertek devizában eladósodni, rosszabbul jártak, igen. Többet fizettek. Hát, mert magasabb volt a kamatlábuk forintban, igen. Sokkal magasabb. Hát miért vettek föl devizahiteleket a devizahitelesek? Azért, mert svájci frank kamaton 1% volt, és arra rátették a kamatmarzsot, és fizettek 4-5% vagy 6% kamatot, szemben a 15%-os forinttal. Tehát ők azt gondolták, hogy milyen jó lesz majd svájci frankban alacsony kamattal felvenni a hitelt. Mert olyan én nem tudok elképzelni. Kérdezni mindezt Varga Mihálytól. Hát jó van, majd ha legközelebb jön, akkor megkérdezem tőle, de most éppen nincs itt. De szerintem ő sem tud ezekre válaszolni. Tehát a forint hitelesek már eleve rosszabbul jártak. Tehát bizony, amikor ők felvették és nem mertek devizában eladósodni, rosszabbul jártak, igen. Többet fizettek. Hát, mert magasabb volt a kamatlábuk forintban, igen. Sokkal magasabb. Hát miért vettek föl devizahiteleket a devizahitelesek? Azért, mert svájci frank kamaton 1% volt, és arra rátették a kamatmarzsot, és fizettek 4-5% vagy 6% kamatot, szemben a 15%-os forinttal. Tehát ők azt gondolták, hogy milyen jó lesz majd svájci frankban alacsony kamattal felvenni a hitelt. Tehát olyan tehát a forint hitelesek már eleve rosszabbul jártak. Tehát bizony, amikor ők felvették és nem mertek devizában eladósodni, rosszabbul jártak, igen. Többet fizettek. Hát, mert magasabb volt a kamatlábuk forintban, igen. Sokkal magasabb. Hát miért vettek föl devizahiteleket a devizahitelesek? Azért, mert svájci frank kamaton 1% volt, és arra rátették a kamatmarzsot, és fizettek 4-5% vagy 6% kamatot, szemben a 15%-os forinttal. Tehát ők azt gondolták, hogy milyen jó lesz majd svájci frankban alacsony kamattal felvenni a hitelt. Mert olyan én nem tudok elképzelni, akkor most nem azt mondom, hogy nem tudom elképzelni azt, hogy egy forint hiteles ne járjon. Akkor ők felvették és nem mertek devizában eladósodni, rosszabbul jártak, igen. Többet fizettek. Hát, mert magasabb volt a kamatlábuk forintban, igen. Sokkal magasabb. Hát miért vettek föl devizahiteleket a devizahitelesek? Azért, mert svájci frank kamaton 1% volt, és arra rátették a kamatmarzsot, és fizettek 4-5% vagy 6% kamatot, szemben a 15%-os forinttal. Tehát ők azt gondolták, hogy milyen jó lesz majd svájci frankban alacsony kamattal felvenni a hitelt. Tehát olyan én nem tudok elképzelni, akkor most nem azt mondom, hogy nem tudom elképzelni azt, hogy egy forint hiteles ne járjon rosszabbul. Az időt nem tudjuk visszapörgetni. Tehát jelen helyzetben, hogyha már egy csapásra... Sokkal magasabb. Hát miért vettek föl devizahiteleket a devizahitelesek? Azért, mert svájci frank kamaton 1% volt, és arra rátették a kamatmarzsot, és fizettek 4-5% vagy 6% kamatot, szemben a 15%-os forinttal. Tehát ők azt gondolták, hogy milyen jó lesz majd svájci frankban alacsony kamattal felvenni a hitelt. Mert olyan én nem tudok elképzelni, akkor most nem azt mondom, hogy nem tudom elképzelni azt, hogy egy forint hiteles ne járjon rosszabbul. Az időt nem tudjuk visszapörgetni. Tehát jelen helyzetben, hogyha már egy csapásra november 2-ától 15-20%-kal csökkennek a törlesztő részletek, akkor is érezheti úgy egy forint. Tették a kamatmarzsot, és fizettek 4-5% vagy 6% kamatot, szemben a 15%-os forinttal. Tehát ők azt gondolták, hogy milyen jó lesz majd svájci frankban alacsony kamattal felvenni a hitelt. Mert olyan én nem tudok elképzelni, akkor most nem azt mondom, hogy nem tudom elképzelni azt, hogy egy forint hiteles ne járjon rosszabbul. Az időt nem tudjuk visszapörgetni. Tehát jelen helyzetben, hogyha már egy csapásra november 2-ától 15-20%-kal csökkennek a törlesztő részletek, akkor is érezheti úgy egy forint hiteles, mekkora barom voltam, hogy én 4-5-6 évvel ezelőtt vállaltam azt, hogy nem 4%-os kamatot. Majd svájci frankban alacsony kamattal felvenni a hitelt. Mert olyan én nem tudok elképzelni, akkor most nem azt mondom, hogy nem tudom elképzelni azt, hogy egy forint hiteles ne járjon rosszabbul. Az időt nem tudjuk visszapörgetni. Tehát jelen helyzetben, hogyha már egy csapásra november 2-ától 15-20%-kal csökkennek a törlesztő részletek, akkor is érezheti úgy egy forint hiteles, mekkora barom voltam, hogy én 4-5-6 évvel ezelőtt vállaltam azt, hogy nem 4%-os kamatot fizetek, hanem 15%-os kamatot. Óriási ellentmondás van a kettő között. Igen. Hát arról nem beszélve,
én is szeretnék kapni. Én nem vettem. Nem tudom elképzelni azt, hogy egy forinthiteles ne járjon rosszabbul. Az időt nem tudjuk visszapörgetni. Tehát jelen helyzetben, hogyha már egy csapásra november 2-ától 15-20%-kal csökkennek a törlesztő részletek, akkor is érezheti úgy egy forinthiteles, mekkora barom voltam, hogy én 4-5-6 évvel ezelőtt vállaltam azt, hogy nem 4%-os kamatot fizetek, hanem 15%-os kamatot. Óriási ellentmondás van a kettő között. Igen. Hát arról nem beszélve, én is szeretnék kapni. Én nem vettem föl semmilyen hitelt. Hát miért csak azok kapnak támogatást, akik akár forint, akár devizahitelt fölvettek? Én például nem vettem fel hitelt. Jó, de mondhatja ezt bárki, aki nem vett fel hitelt. Igen, tudjuk visszapörgetni. Tehát jelen helyzetben, hogyha már egy csapásra november 2-ától 15-20%-kal csökkennek a törlesztő részletek, akkor is érezheti úgy egy forinthiteles, mekkora barom voltam, hogy én 4-5-6 évvel ezelőtt vállaltam azt, hogy nem 4%-os kamatot fizetek, hanem 15%-os kamatot. Óriási ellentmondás van a kettő között. Igen. Hát arról nem beszélve, én is szeretnék kapni. Én nem vettem föl semmilyen hitelt. Hát miért csak azok kapnak támogatást, akik akár forint, akár devizahitelt fölvettek? Én például nem vettem fel hitelt. Jó, de mondhatja ezt bárki, aki nem vett fel hitelt. Igen, és akkor van egy másik oldala is a történetnek, hogy nagyon sokan vannak azok, és ezt nem tudom, hogy ez mennyire 15-20%-kal csökkennek a törlesztő részletek, akkor is érezheti úgy egy forinthiteles, mekkora barom voltam, hogy én 4-5-6 évvel ezelőtt vállaltam azt, hogy nem 4%-os kamatot fizetek, hanem 15%-os kamatot. Óriási ellentmondás van a kettő között. Igen. Hát arról nem beszélve, én is szeretnék kapni. Én nem vettem föl semmilyen hitelt. Hát miért csak azok kapnak támogatást, akik akár forint, akár devizahitelt fölvettek? Én például nem vettem fel hitelt. Jó, de mondhatja ezt bárki, aki nem vett fel hitelt. Igen, és akkor van egy másik oldala is a történetnek, hogy nagyon sokan vannak azok, és ezt nem tudom, hogy ez mennyire összehasonlítható, és százalékos arányban mennyire befolyásolja a magyar gazdaság teljesítőképességét, mennyire befolyásolja például a magyarországi fotam, hogy én 4-5-6 évvel ezelőtt vállaltam azt, hogy nem 4%-os kamatot fizetek, hanem 15%-os kamatot. Óriási ellentmondás van a kettő között. Igen. Hát arról nem beszélve, én is szeretnék kapni. Én nem vettem föl semmilyen hitelt. Hát miért csak azok kapnak támogatást, akik akár forint, akár devizahitelt fölvettek? Én például nem vettem fel hitelt. Jó, de mondhatja ezt bárki, aki nem vett fel hitelt. Igen, és akkor van egy másik oldala is a történetnek, hogy nagyon sokan vannak azok, és ezt nem tudom, hogy ez mennyire összehasonlítható, és százalékos arányban mennyire befolyásolja a magyar gazdaság teljesítőképességét, mennyire befolyásolja például a magyarországi fogyasztás alakulását, hogy a háztartások mennyire szegényedtek el, és ebben a kijelentésben... mondás van a kettő között. Igen. Hát arról nem beszélve, én is szeretnék kapni. Én nem vettem föl semmilyen hitelt. Hát miért csak azok kapnak támogatást, akik akár forint, akár devizahitelt fölvettek? Én például nem vettem fel hitelt. Jó, de mondhatja ezt bárki, aki nem vett fel hitelt. Igen, és akkor van egy másik oldala is a történetnek, hogy nagyon sokan vannak azok, és ezt nem tudom, hogy ez mennyire összehasonlítható, és százalékos arányban mennyire befolyásolja a magyar gazdaság teljesítőképességét, mennyire befolyásolja például a magyarországi fogyasztás alakulását, hogy a háztartások mennyire szegényedtek el, és ebben a kijelentésben... kapnak támogatást, akik akár forint, akár devizahitelt fölvettek. Én például nem vettem fel hitelt. Jó, de mondhatja ezt bárki, aki nem vett fel hitelt. Igen, és akkor van egy másik oldala is a történetnek, hogy nagyon sokan vannak azok, és ezt nem tudom, hogy ez mennyire összehasonlítható, és százalékos arányban mennyire befolyásolja a magyar gazdaság teljesítőképességét, mennyire befolyásolja például a magyarországi fogyasztás alakulását, hogy a háztartások mennyire szegényedtek el, és ebben a kijelentésben mekkora részt vállal az, hogy a devizahitelek miatt szegényedtek el a családok. Szóval nem felhitelt. Jó, de mondhatja ezt bárki, aki nem vett fel hitelt. Igen, és akkor van egy másik oldala is a történetnek, hogy nagyon sokan vannak azok, és ezt nem tudom, hogy ez mennyire összehasonlítható, és százalékos arányban mennyire befolyásolja a magyar gazdaság teljesítőképességét, mennyire befolyásolja például a magyarországi fogyasztás alakulását, hogy a háztartások mennyire szegényedtek el, és ebben a kijelentésben mekkora részt vállal az, hogy a devizahitelek miatt szegényedtek el a családok. Szóval itt azért nagyon sok összetevője van a dolognak,
De én hallottam olyat is, igen, amikor egy devizahiteles tüntető például tiltakozott. Oldala is a történetnek, hogy nagyon sokan vannak azok, és ezt nem tudom, hogy ez mennyire összehasonlítható és százalékos arányban mennyire befolyásolja a magyar gazdaság teljesítőképességét, mennyire befolyásolja például a magyarországi fogyasztás alakulását, hogy a háztartások mennyire szegényedtek el, és ebben a kijelentésben mekkora részt vállal az, hogy a devizahitelek miatt szegényedtek el a családok. Szóval itt azért nagyon sok összetevője van a dolognak. De én hallottam olyat is, igen, amikor egy devizahiteles tüntető például tiltakozott, hogy neki miért nem engedik el a devizahitelt, mert ő ugye vett devizahitelbe 2 lakást, mert a gyereknek is kellett venni. És százalékos arányban mennyire befolyásolja a magyar gazdaság teljesítőképességét, mennyire befolyásolja például a magyarországi fogyasztás alakulását, hogy a háztartások mennyire szegényedtek el, és ebben a kijelentésben mekkora részt vállal az, hogy a devizahitelek miatt szegényedtek el a családok. Szóval itt azért nagyon sok összetevője van a dolognak. De én hallottam olyat is, igen, amikor egy devizahiteles tüntető például tiltakozott, hogy neki miért nem engedik el a devizahitelt, mert ő ugye vett devizahitelbe 2 lakást, mert a gyereknek is kellett venni egy lakást, és 2 autót, mert a gyereknek is kellett venni autót. Na most akkor kérdem én tisztelettel, ezeket hogy kell megmenteni? És hogy kell ő nekik esetleg kárpótlás, segítséget adni ahhoz, hogy megoldják a problémájukat? Nincsenek igazságos rendszerek. Tehát az, aki 2 lakást, 2 lakását, hogy a háztartások mennyire szegényedtek el, és ebben a kijelentésben mekkora részt vállal az, hogy a devizahitelek miatt szegényedtek el a családok. Szóval itt azért nagyon sok összetevője van a dolognak. De én hallottam olyat is, igen, amikor egy devizahiteles tüntető például tiltakozott, hogy neki miért nem engedik